Az olasz csillagász Galileo írta egyszer: a világegyetem meg van írva abban a hatalmas könyvben, amely állandóan nyitva van szemünk előtt, de nem érthetjük meg, ha előbb nem tanuljuk megérteni a nyelvet, amelyen íródott. Tekintetünket a mennyboltra emelve, századokon keresztül reméltük, hogy megfejtjük bonyolultságának, jelentésének és tervezésének titkát. A felfedezés időtlen vágya hajt minket. Manapság ezt a tudást a valaha kiagyalt, legbonyolultabb eszközökkel próbálják megszerezni. A csillagászat lenyűgöző műszereivel olyan éles megvilágításba hozzák a világűr legtávolabbi területeit, ahogy eddig soha nem láthattuk a történelem folyamán, feltárván egy roppant nagy, végtelen és csodákban bűvölködő világ határait. A következő percekben folytatjuk az univerzum titkainak kutatását. Amint ezen a kalandos úton eljutunk a teremtés legtávolabbi pontjaira is, megpróbáljuk megtalálni a mi szerepünket is ebben a hatalmas világegyetemben. Utunk közben álljunk meg egy pillanatra, és tűnődjünk el az alkotó által tervezett csodákon, az éjszakai égbolt mennyei mesterművén. Álljunk meg ebben a fényben, ami ragyogóbb, mint bármelyik galaxis vagy csillag. Isten végtelen erejének és örökérvényű igazságának fényében, ami keze alkotásának csodáiban is visszatükröződik. Azt hiszem, ma izgalmasabb dolog csillagásznak lenni, mint a történelem folyamán bármikor, hiszen a felfedezések egyre gyorsabban követik egymást. Ma már karnyújtásnyi távolságra van a megfejtés a múltban megválaszolatlan kérdések sokaságára, amelyekre a válasz álom volt csupán. Mikor elhagyod a naprendszert és a világűr végtelen birodalmába lépsz, a távolság, az idő és a mennyiség fogalmai olyan jelentéssel bírnak, amit nem tudsz megragadni a mindennapos tapasztalatok alapján, és ez hatalmas kihívás. A nap bolygó családján belül számfogalmaink segítségével tudunk számolni és mérni, ez még nem tűnik túl nehéz feladatnak. Ezrek, milliók vagy milliárdok. De ha a világegyetemet egészében nézzük, ez olyan hatalmas kiterjedésű, hogy trilliókban kell elkezdenünk gondolkodni, és ettől kezdve olyan értékhatárokat lépünk át, amelyek megfoghatatlanok. Bár csillagászok között mégis megkockáztatjuk ezeknek az óriási számoknak a használatát, ha értjük is ezt. De gyakran nem vagyok meggyőződve, hogy valóban értjük is. Időről időre megállok és eltöprengek azon, hogy mit is jelentenek ezek a milliók, milliárdok, billiók, és még ennél is nagyobb számok, amikkel olyan könnyedén dobálózunk. Mivel munkánk folyamán számokkal dolgozunk, szükségessé vált a mérés egy speciális egysége, amit a csillagászok fényévben határoznak meg. Leegyszerűsítve ez az a távolság, amelyet a fény 365 nap alatt tesz meg. Tudjuk, hogy a fény 300 000 km/s sebességgel halad, így egy év alatt körülbelül 10 billió kilométert tesz meg. Ilyen sebességgel egy új csettintésnyi idő alatt körülutazhatnánk a világot. Fénysebességgel egy holdutazás is csak 1,3 másodpercig tartana. A napot is elérhetnénk körülbelül 8 perc alatt. A naprendszeren kívül található legközelebbi csillagra, az Alpha Centaurira az utazás egy kicsivel több, mint 4 évig tartana. Most, hogy már van némi fogalmunk arról, hogy mit is jelent a fényév, csak ismétlésként az a távolság, amit a fény egy esztendő alatt megtesz, elkezdhetünk azon gondolkodni, hogy mennyi lehet 100 fényév, 1000 fényév, vagy akár 100 000-nyi fényév. Minden bizonnyal elveszténk a számok kavalkádjában, ha mindezt méterben akarnánk kifejezni.
A rendkívüli távolságok ellenére a technika ablakot tárt a világegyetemre, és amikor egy-egy utazás során néha fényévmilliókkal távolodunk el a Földtől, akkor nem egyszerűen csak látjuk a teremtés meg annyi lélegzet elállító csodáját, de arra is lehetőséget kapunk, hogy szemtől szembe csodálhassuk Isten hatalmának nagyságát, és ez megkapó látvány. Noha naprendszerünk kiterjedése rendkívülinek tűnik, valójában átmérőjének mérete körülbelül egyetlen fényév ezred része, és ez csak egy gombostűfejnyi pont a tejútrendszerben, a közel 200 milliárd csillagot számláló kozmikus óceánban. Hogy jobban megértsük galaxisunk valódi nagyságát, képzeljük el a bolygók pályáinak útját, összesűrítve egy kávéscsésze nagyságú területre. A drámai módon lekisebbített méretarány paraméterein belül a tejútrendszer még így is beborítaná a teljes észak-amerikai kontinenst. Itt helyezkedik el naprendszerünk, a galaxis peremén, körülbelül 25 000 fényévre a középpontjától. Ha a tejutat oldalnézetből szemléljük, akkor ilyennek látjuk. Galaxisunk átmérője körülbelül 100 000 fényév, egy lapos korong, középpontjában kidomborodó maggal. Ez a brilliánsként ragyogó terület több mint 100 billió csillag otthona. Fénylő középpontjából kinyúló titokzatos karok gázt és port tartalmaznak. A tejútrendszer is forog, mint például a karusszel, amelynek sebessége meghaladja a 15 000 km/másodpercet. Ezek a karok az isteni teremtés legcsodálatosabb alkotásai közé tartoznak, és ennek a bámulatos és titokzatos jelenségnek az okát csak most kezdjük megérteni. A tejúton keresztül húzódó, elszórtan található fényes terület, a csillagköd, a csillagok között mozog. Ezeket a hidrogéngázt és port tartalmazó szigeteket, némelyik ezerszer nagyobb, mint teljes naprendszerünk, a csillagok fénye világítja meg, és az univerzum legvibrálóbb színeiben tündökölnek. Néhány ilyen csillagköd, mint például a lélegzetelállító sas, valószínűleg csillagbölcsők, vagyis olyan helyek, ahol az új csillagok születnek. Mások, mint például a rák csillagköd, egy olyan esemény következtében jött létre, ami habár ritkán megfigyelhető, mégis századokon keresztül magával ragadta a csillagászokat. – 1054. júliusában kínai csillagászok elsőként figyeltek fel és készítettek feljegyzéseket egy új égitest megjelenéséről. Az általuk vendégcsillagnak elnevezett ismeretlen fény 23 napon keresztül ragyogott a mennyboltozaton, mint a nap után a legfényesebb égitest. Bár nem találtak rá magyarázatot akkoriban, de azok a hajdani megfigyelők egy több mint 6000 fényév távolságban levő csillag halálának voltak a szemtanúi.
Ma ez a jelenség szupernova néven ismert. Ezek a robbanó csillagok gázt, port és nehéz elemeket hajítanak szét a világűr minden irányába, miközben folyton táguló csillagködöt formálnak. 1968-ig titokzatos homály vette körül ezeket a felhőszerű képződményeket, amire a csillagászok nem találtak magyarázatot. 900 évvel később a holdcsillag maradványai még mindig ugyanolyan fényesen ragyogtak. Végül a választ a Nyugat-Virginia beli Green Banki Nemzeti Rádiós Csillagvizsgáló Intézet találta meg. Egy hatalmas csillagászati műszert irányítottak a rákköd középpontjába, és miközben figyelemmel kísérték mozgását az égbolton keresztül, rádióhullámokat észleltek. Ezek szabályos, folyamatos rezgéseket bocsátottak ki. E rendkívüli adásoknak a forrása egyben az egyik leglenyűgözőbb szépségű égitest felfedezésének bizonyítékául is szolgált. A csillagködöt formáló robbanás után a halott csillag maradványai egy kicsi, rendkívül tömör objektummá tömörödnek össze, amiket pulzároknak hívunk. A kevesebb, mint 32 km átmérőjű pulzárok nagy sebességgel forognak saját tengelyük körül, miközben ibolyán túli, láthatatlan fénysugarat fejlesztenek, ami úgy söpör végig az űrben, mint egy világító torony fénnyalábja. Ezek az állandó robbanások tartják izzásban, és borítják fénybe a majdnem 1000 éve fénylő rákködöt. Röviddel felfedezése után ez a fényképsorozat fedte fel, mi is a pulzár valójában, amely hatalmas gáz- és porfelhőben villog. ...1968 óta a rádióteleszkópok több száz ehhez hasonló, titokzatos, egykor nagy tömegű csillagok maradványait azonosították szerte a tejúton. A csillagok halálával egy másik, még érdekesebb égi tünemény születik. Mikor egy csillag, ami legalább 5-ször akkora, mint a nap, elégeti üzemanyag tartalékát, magától szétesik, és fekete lyukat formál. Ennek a galaktikus örvénynek a gravitációs vonzása olyan erős, hogy mindent, ami körülötte van, beleértve saját fényét is, magába süllyeszti. A csillagok eltorzulnak és megnyúlnak, miközben egy szomszédos fekete lyuk könyörtelenül bekebelezi őket. Találgatásokba bocsátkoztak, hogy van-e a tejút centrumában egy fekete lyuk, amelynek gravitációs vonzása milliószor nagyobb, mint napunké. Kevesebb, mint egy századdal ezelőtt általánosan elfogadott hipotézis volt, hogy a tejút maga a végtelen világegyetem. Nem gondolták, hogy bármi is létezhetne határai mögött. Then, 1924-ben Los Angelesben a Matt Wilson Csillagvizsgáló Intézetben egy újabb felfedezés látott napvilágot, ami gyökeresen megváltoztatta a kozmoszról alkotott elképzeléseinket. Az akkori legkorszerűbb teleszkópokat használva Edwin Hubble csillagász megcáfolhatatlanul bebizonyította, hogy azok a távoli ködös objektumok az űrben, melyek túl hosszúak, hogy csillagködök legyenek a tejútrendszeren belül, valójában egyedi galaxisok, némelyek akkorák, sőt, nagyobbak is, mint a miénk.
A történelemben először egy helytálló látásmód alakult ki az univerzumról. Edwin Hubble ezzel a felfedezésével új kapukat nyitott meg számunkra a végtelenül nagy kozmosz felé, ami megszámlálhatatlanul sok, különböző méretű és formájú galaxis otthona. Varázslatos, a tejúthoz hasonló spirálok láthatók a mennyboltozat minden zugában. A korong alakú, galaktikus forgókerék méltóságteljes karjait gáz, por és csillagok milliói formálják meg. Még gyakoribbak az elliptikus galaxisok. Ezek tulajdonképpen gázmentesek, majdnem kizárólag csillagokból állnak, és általában gömb vagy téglalap alakúak. A kisebb, szabálytalan galaxisok különféle excentrikus formát öltenek. Az ismert galaxisok körülbelül 2%-a ilyen szabálytalan címszó alá sorolható, közülük néhány a nagyobb tömegű spirál vagy elliptikus galaxisok kísérője. Azt gondolták, hogy ezek a spirálok egyenletesen oszlanak szét az univerzumban, de ma már tudjuk, hogy egyes galaxisok inkább összehúzódnak, részben a gravitációs vonzás hatására, és csoportokat, láncokat alkotnak. Azt mondják, hogy ha egy forintot kartávolságban a Bereniké fürtjei csillagkép felé tartunk, akkor ezzel több mint 1000 galaxist takarunk le. A végtelen világegyetem szerkezete megértésének kulcsa talán ezekben a galaktikus csoportokban rejlik. A csillagászok folytatják tanulmányozásukat, és megpróbálják feltérképezni a kozmosz minden szegletét. Egy jelentős műszer forradalmasította kutatásukat, a körpályán mozgó Hubble űrteleszkóp. Nevét a híres csillagász emlékének tiszteletére kapta. A Hubble teleszkóp az 1993-as igen figyelemreméltó javítási munkálatok során magára vonta a világ figyelmét. A Space Shuttle űrrepülőgép asztronautáinak egy csoportja igyekezett rendbehozni és beállítani ezt a komplex műszert, miközben tökéletesítették az optikai rendszer fókuszáló képességét. Azóta a körpályán mozgó teleszkóp világszerte beváltotta a csillagászok hozzáfűzött reményeit. ...490 kilométerre bolygónk kötfátyolos légköre fölött dolgozva a teleszkóp feladatának sikeres véghezviteléhez a világegyetem előreláthatóságára és rendjére számítottak. A célpontot azonosítása után a Hubble komputerek a lehetséges 15 millió előre meghatározott vezércsillag közül 2-t fogtak be. A precízen beállított műszer tartja helyzetét, miközben folyamatosan kering a Föld körül.
A Hubble a kozmoszról készített világos és részletes felvételeivel megalapozta a teleszkóp hírnevét. Minden idők egyik legjelentősebb csillagászati eszközévé vált, amely átformálta a kozmoszról való tudásunk jóformán minden eddigi aspektusát. A Hubble a Földünktől 56 millió fényévre található M1000 galaxisról készített képekkel lehetővé tette az asztrológusoknak, hogy pontosan lemérjék a csillagok távolságát, amely alapvető fontosságú az univerzum valódi méretének kiszámításához. Íme az Eta Carinae, a változékony csillag. A tudósok ma már tisztán látják, hogy egy kolosszális robbanás okozta a levált törmelékek szétszóródását messze a világűrbe, melynek sebessége meghaladta a 3 millió km/órát. A Hubble kameráival most a Nucleus 51 magját vette célba, az örvénylő bolygó középpontját. Az elkészített fotó egy titokzatos árnyképet mutat a galaktikus magon, amiről azt gondolják, hogy közvetlen bepillantást enged egy tömör fekete lyukba. A göncölszekér rúdjához közeleső tenyérnyi kis folt 10 napos vizsgálata után a Hubble a természettudomány történetének egyik legfantasztikusabb felvételeit készítette. Legalább 1500 galaxis. Némelyikük fénye negyedmilliárd része annak a leghaloványabb fénynek, amit még az emberi szem érzékelni tud. A tejútrendszer sokfélesége és szétszórtságait úgy mutatkozott meg, mint soha azelőtt. Az égbolt ezen tűhegynyi nagyságú területének panorámája egyedien lélegzetelállító. Olyan kicsi, hogy már akkor sem látjuk, ha karunkat kinyújtva egy homokszemet tartunk a szemünk elé. Az ismert világegyetem legtávolabbi pontján a Hubble teleszkóp kicsi, de rendkívüli fényes galaxisokat fényképezett le, amik hihetetlen mennyiségű sugárzást bocsájtanak ki. Csillagszerű rádióforrások vagy kvazárok. Ezek a távoli objektumok néhány ezerszer fényesebbek, mint a tejút, és másodpercenként annyi energiát bocsájtanak ki, amennyit a mi napunk 10 millió év alatt. A kvazárok energiaforrása még ismeretlen. Egy népszerű, de vitatott elmélet szerint középpontjában egy hatalmas fekete lyuk van. A kvazárok gravitációs mezője olyan erős, hogy magához vonzza a szomszédos galaxisokat is, miközben hihetetlen mennyiségű csillagot és gázt von el tőlük. Amikor a galaxisok összeolvadnak, a kvazár újonnan szerzett üzemanyag tartalékát sugárzássá alakítja át, amivel képes lenne lángba borítani az ismert világegyetem legtávolabbi sarkait is.
A hegy tetején álló, kedvező elhelyezkedésű csillagvizsgálóból a mennyboltozat egy nyitott könyvnek látszik, ami arra vár, hogy olvassunk belőle. És amint az égbolt különleges csodáit tanulmányozzuk éjszakánként, az univerzumnak egyetlen tulajdonsága sem olyan szembetűnőbb, mint mérete. Az Ószövetség egy gyakran visszatérő kifejezést használ a világegyetem isteni teremtettségének leírására. Ő feszítette ki az égboltot. Bár több mint 3000 évvel ezelőtt íródott, ezek a szavak mégis élő és hiteles képet adnak az univerzumról, amelynek feltárásán a modern csillagászat folyamatosan dolgozik. Az égitestek valódi száma rejtve van előttünk. Bár újabb és újabb becslések látnak napvilágot, a legvalószínűbb az, hogy legalább 100 milliárd önálló galaxis van az univerzumban. Közülük sokan maguk is 200 milliárd vagy még több csillaggal rendelkeznek. Egy angol csillagász, Sir James Jeans azon töprengett, hogyan lehetne ezeket a számokat valamiféle jelentéssel bíró rendbe állítani. Szerinte a csillagok teljes száma egyenlő lehet, vagy meghaladhatja a világ összes tengerparti homokjának a teljes mennyiségét. Ráadásul a legtöbb csillag billió kilométerre fekszik egymástól. Ő feszítette ki az égboltot. Valóban. De valóban milyen nagy a világegyetem? Nincs rá mód, hogy pontosan megmérjük, de a képzelet segítségével fogalmat alkothatunk határairól a távolság és az idő tekintetében. Most utazzunk egyet. Induljunk el a napról, a mi csillagunkról, és száguldjunk a kozmoszon keresztül fénysebességgel egészen az ismert világegyetem határáig. Képzeletbeli utazásunk január 1-én éjfélkor veszi kezdetét, amikor arra készülődünk, hogy 300 000 km/s sebességgel repüljünk az űrben. Gyorsan elhaladunk a Merkur pályája mellett. Aztán jön a Vénusz. És 8 perc, 19 másodperc alatt megtesszük azt a 150 millió kilométert, ami a Föld és a Nap között van. Folytatjuk utunkat, elmegyünk a Mars mellett. Aztán a gigantikus gázbolygók következnek, Jupiter, Szaturnusz, Uránusz, Neptunusz. Végül 5 óra és 31 perc után elszáguldunk a Plutó és kísérőholdja mellett. Eddigi utazásunk során több mint 5,5 milliárd kilométert tettünk meg a naprendszer külső határáig, és még mindig január 1-je van. Most megváltoztatjuk repülésünk útvonalát, és egyenesen galaxisunkra merőleges irányban haladunk. A mögöttünk lévő napot és a 9 bolygót hirtelen szem elől veszítjük. Az űr ürességét csak a csillagok fénye töri meg. Ilyen távolságból úgy tűnik, mintha nem is mozognának. Eltelik 1 év, majd 2, 3, 4. És végül az 5. év április 19-én elérjük az Alpha Centaurit, a naprendszerhez legközelebb eső csillagot. Több mint 40 billió kilométert utaztunk már, és utunk szinte csak most kezdődik. 10 fényévre vagyunk a naptól. Elég messze az űrben ahhoz, hogy a galaxisunkon belüli csillagok összemosódjanak.
100 fényévre a naptól. A tejút spirálkarjainak gáz- és kötfoltos anyagmintázata tölti be látóképünket. 1000 fényév. A tejút karjai és korongja körvonalazódik. Amíg fénysebességgel 100 000 évet nem utazunk, addig a tejút spirális formája nem felismerhető. Innen nézve a fénypontok többé már nem egyedi csillagok, hanem csillagmilliárdokat számláló végtelen galaxisok. 5 millió évig tartó utazás után felismerjük, hogy a tejút egy körülbelül 30 galaxist tartalmazó helyi csoport része. $50 millió fényév távolságra egy óriási szűzcsillagcsoportosulással találkozunk, amely több mint 2000 galaxist fog össze. És így tovább. Ahogy egyre beljebb utazunk a kozmosz mélységeibe, galaktikus csoportokat hagyunk el rendre egymás után, mindegyik egy remekbe szabott mű építőeleme. Eltelik 1 milliárd év. 5 milliárd. Legvégül 10 milliárd év múltán mérsékeljük a sebességet és rövid szünetet tartunk, hogy elméletileg átgondoljuk az univerzum nagy léptékű szerkezetét. Galaxis billiók megszámlálhatatlan láncolata, galaxis halmazok és csavarmenetes szerkezetek láthatók az égboltra feszítve, amelyek hatalmas területekre osztják fel az üres világűrt. Ennek a valószerűtlenül szép freskónak a tervezése olyan rendkívüli és sokszínű, hogy a benne megmutatkozó teremtő ereje túlhalad minden emberi elképzelést. Csak önmagában, ha a világűr méretét tekintjük, akkor azt mondhatjuk, hogy mi emberek csak alig tűnünk többnek olyan mikrobánál, amely egy sajátos kozmikus porban él, amit Földnek neveznek. Itt élünk a mérhetetlenül nagy világegyetemben, amihez képest hihetetlenül parányiak vagyunk. Ilyen viszonyításban azt mondhatnánk, hogy az univerzumban elfoglalt helyünk teljesen jelentéktelen. Néhány évvel ezelőtt a Voyager űrrepülő által készített felvételek is ezt az érzést váltották ki belőlünk. A Voyager 1 több millió kilométer távolságból tekintett vissza bolygónkra, és eddig soha nem látott képet mutatott lakóhelyünkről. Egy picike pont volt az, ami megbújt a napsugár egyetlen nyalábja mögött. Ha így nézzük, jogos az a kérdés, amit az ószövetségi író Dávid tett fel Istennek. Micsoda az ember, hogy gondod van rá? Ez a kérdés mindig időszerű és indokolt.
Ha az univerzum roppant méretével és erejével állítjuk szembe az ember jelentőségét, akkor könnyen megsemmisítő érzés keríthet minket hatalmába. De Isten nem azért teremtette ezt a megdöbbentő léptékű univerzumot, hogy megijesszen vagy megfélemlítsen minket erejével. Ehelyett minden éjjel a világegyetem teljes nagyságát tárja szemünk elé, ezzel is hangsúlyozva az emberi lét rendkívüli fontosságát. A Biblia ószövetségi könyvében, a Zsoltárokban ezt olvashatjuk. Az egek hirdetik Isten dicsőségét. Sehol máshol nem olvashatunk arról, hogy a természet bármely része ilyen kifejezően töltené be ezt a szerepet, mint a mennyboltozat. Érdemes megjegyezni a kozmosz szó definícióját, ami így szól: a legtökéletesebb mesteri munka produktuma, vagy rend és harmónia rendszere. Ez valóban csodálatos és pontos értelmezése az univerzumnak. Isten kinyilvánította teremtői képességét azáltal, hogy sokféleséget, szépséget és csodákat teremtett, és ráirányítja ezekre a figyelmünket, mintha ezt mondaná: itt vagyok, ember, nézd, itt a bizonyíték, hogy itt vagyok. Azért rakta elénk Isten ezeket a dolgokat, hogy mindannyian kutassuk szándékát, és arra a következtetésre jussunk, hogy kell lenni egy tervezőnek, kell lenni egy alkotónak. Úgy hiszem, ebből következik, hogy azok a csillagászok, akikkel valaha találkoztam, hittek Istenben. Vannak véleménybeli különbségeink, néha másképp értelmezzük Isten személyét és kapcsolatát teremtményeivel, de túlnyomó részük azt hiszem felismerte, hogy létezik egy alkotó. Bár csak néhány ateista csillagásszal találkoztam, de tapasztalataim szerint Isten létének felismerése csak az első lépés afelé, hogy valóban megismerjük őt. Ahogy egyre mélyebben tekintünk a világűrbe, annak a világegyetemen keresztül megmutatkozó mérete, nagyszerűsége és tervezése nagyon tisztán és érthetően arról beszél nekünk, hogy kell lennie egy alkotónak. Ahhoz, hogy megérthessük, hogy milyen is az alkotó, a kutatás különböző eszközeit is alkalmazni kell. Ez kiterjeszti látókörünket, hogy túlláthassunk azon, amit önmagában a teremtmények puszta fizikai megjelenésének szemléléséből megtudhatnánk Istenről. Nehéz ugrás ez, ha a tudományok, a gondolkodás vagy a fizikai törvényszerűségek világából indulunk el. Végezhetünk laboratóriumi kísérleteket, tesztelhetünk elméleteket, teóriákat. De mikor ahhoz a döntő kérdéshez érünk, hogy mi is az élet jelentése, hogy milyen kapcsolatban állunk Istennel, hogy mi a mi felelősségünk, a tudomány erre nem tud választ adni. Ehhez ki kell lépnünk a tudományok birodalmából, és egy másik világba kell lépnünk. A szellemiség birodalmába. Itt meg kell változtatnunk módszereinket és eszközeinket, mert lehetetlen, hogy a mi véges emberi elménk tökéletesen felfogja a végtelen Isten valódi lényegét. Ehhez olyan valamire volt szükségünk, ami intelligenciánkon, tapasztalatainkon is túlmutat. Isten a Bibliában, a szavak formájában nyilatkoztatja ki önmagát. A Biblia kinyitása bizonyos szempontból hasonló ahhoz, mint mikor egy teleszkópot irányítunk az éjszakai égbolt felé. A precízen megmunkált lencséhez vagy tükörhöz hasonlóan a Biblia is szélesíti és tisztábbá teszi megértésünket. Persze nem a bolygókról való ismereteinkről van szó, hanem Istenről, aki mindezeket alkotta. Aki ennek a könyvnek az oldalait olvassa, megismerheti a világegyetem alkotójának legmélyebb érzéseit és gondolatait. Mikor az ő nyilvánvaló létének és hatalmának a realitását szemléljük, akkor egy szerető Istennel találjuk magunkat szembe, aki a megbocsátás, a reménység és az örök élet ígéretével bíztat mindannyiunkat. Jöjjetek én hozzám mindnyájan, akik megfáradtatok, és megvagytok terhelve, és megnyugvást adok nektek. Én vagyok a te Istened, aki ezt mondja: ne félj, mert én veled vagyok, megerősítelek, meg is segítelek. Békességet hagyok nektek, az én békémet adom nektek. Ne nyugtalankodjék a ti szívetek, ne is csüggedjen.
A világon nyomorúságotok van, de bízzatok, én legyőztem a világot. Én világosságul jöttem a világba, hogy aki hisz én bennem, ne maradjon sötétben. Bizony, bizony mondom néktek, hogy aki hisz, annak örök élete van. Nem maradok el tőled, nem hagylak el. Örökké való szeretettel szeretlek. A Biblia nagyon egyértelműen beszél nekünk arról, hogy Isten mélységesen szeret minket és törődik velünk. Minél többet tudunk meg róla, annál bizonyosabbak leszünk, hogy olyan hatalmas és erős Istenünk van, aki egy minden emberi értelmet meghaladó univerzumot teremtett. Ugyanakkor olyan Istenünk van, aki szeret minket, és egyenként is annyira törődik velünk, hogy ígérete szerint betölti minden szükségletünket. Fel nem foghatjuk, hogy miért vagyunk olyan fontosak a világ mindenség urának, aki minden teremtményénél jobban szeret minket. A teremtésben nincs ennél nagyobb titok vagy csoda. Bár csak egy bolygó parányi pontocskájának vagyunk lakói, mégis az alkotó figyelmének és gondoskodásának mindenek fölött való középpontjában vagyunk. Ahogy sorra fedezzük fel az égbolt mesterműveit az elkövetkezendő évtizedek során, az új kutatások kétségkívül megváltoztatják látásunkat, mert abban a kiváltságban van részünk, hogy egyre teljesebb betekintést nyerhetünk a világűrbe, mint bármikor ezelőtt. És minden rácsodálkozáskor a világegyetem vissza fogja tükrözni Isten teremtő erejének nagyságát és azt a páratlan figyelmet, amivel kitüntet minket.